Érkezett hozzánk egy céges autó, mégpedig azért, hogy eltávolítsuk a jelenlegi dekorációs matricát, polírozzuk fel az autót, tüntessük el a ragasztómaradványokat, és varázsoljuk szebbé egy picit a fehér fényezést. Az ilyen jellegű munka mindig nagyon sok türelmet igényel, és persze kitartást, valamint egy jó hőlégfúvót és egy matrica kaparó sem árt, hogyha van kéznél a műhelyben. A kisebb darabokat a kaparó segítségével könnyedén meg lehet indítani, majd akár egyben is le lehet húzni, hogyha eléggé lágy a fólia, ehhez hőlégfúvót is érdemes igénybe venni, viszont azért türelemjáték. A matricák eltávolítása után ragasztó maradványok fognak maradni a fényezésen, függően attól, hogy milyen minőségű fóliával volt lefóliázva vagy ledekorálva a jármű. A fényezésen maradt ragasztó maradványokat az UltraCoat Torrent Glue kátrány és ragasztó eltávolítójával kezdtem el eltávolítani, itt ugyanis az egész fényezést át kell dolgozni ezzel a ragasztó oldóval, annak érdekében, hogy egy minőségi polírozást tudjunk elvégezni az autón. Az autó alsó felén rengeteg dekoráció volt, és a visszamaradt ragasztó maradványokat is muszáj eltávolítani a fényezésről, addig bele sem tudunk kezdeni a polírozásba. Ez a ragasztó oldó kiválóan teljesített ennél a munkánál. Úgy tudtam eltávolítani a ragasztó maradványokat a fényezésről, hogy egyébként a lakkozásban egyáltalán nem tett kárt, ez egy maximálisan biztonságos ragasztó oldó, úgyhogy ha te is fóliázással foglalkozol, vagy polírozással és szoktál kapni ilyen munkákat, akkor mindenképpen ajánlom figyelmedbe ezt a cuccot, nagyon könnyű vele dolgozni, és nagyon szépen teljesít. Amint a ragasztót eltávolítottuk, jöhetett a fényesítő polírozás, ami most egy lépcső helyett kettő lépcsőből állt. Makulátlanul el tudtuk távolítani a dekorációnak a kontúrvonalait, nem kellett csiszolni, lakkot eltávolítani, egyszerűen csak dekontamináltuk a fényezést, majd ezt követően políroztuk. Köszönjük szépen a tulajdonosnak a bizalmat, ha pedig tetszett a videó, akkor kövess be minket, és dobjál rá egy lájkot. Szia!